Tiszteletadás a csapatzászlónak a Rákóczi induló dallamára Nyíregyházán. A Magyar Honvédség egységes alapkiképzési program keretében bevonult állomány eskütételére 107 újonc sorakozott fel a Kossuth téren. Az 5 hetes kiképzést Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében a Magyar Honvédség Vitézvattai Antal második területvédelmi ezred látja el 3 ütemben. Takács Attila Géza vezérőrnagy ünnepi beszédében kiemelte a hazaszeretet, a kötelesség tudat és az önfeláldozás fontosságát. 2004 óta a Magyar Honvédség és munkaerőpiaci szereplővé vált, versenytársak vagyunk, mi is versenyzünk a fiatalokért, a szakképzett katonákért, várjuk a sorainkba a fiatalokat. Természetesen azt is látni kell, hogy aki katonának jelentkezik, az nem a milliómosok életét tűzte ki célul maga elé, hanem azt gondolom, hogy egy nagyon nemes és elhivatott pályát választ a katonai szolgálattal. Amit mi ezért cserében nyújtani tudunk, egy tisztes, biztos, kiszámítható egzisztencia, ami biztosítja a katona családjának a jólétét, és az, hogy a gyerekeit tudja iskolázni és megfelelő körülmények között fölnevelni. Mi ezt tudjuk nyújtani ehhez. Mindemellett a most beérkező csúcstechnológiás harceszközök megismerése, én azt gondolom, hogy egy nagyon érdekes kihívás nagyon sok fiatal számára. A kiképzés alatt, a gyakorlatok alatt, külföldi szolgálatok alatt, hadszintéri szolgálat alatt olyan kompetenciákra tudnak szert tenni ezek a fiatalok, amit sehol máshol nem lehet megszerezni. A vezérőrnagy azt mondta, a honvédség kötelékében egyre több hölgy találja meg a neki legmegfelelőbb állás lehetőséget. A harcoló beosztásokban alapvetően a férfiakat várjuk, a fiatal életerős férfiakat, hiszen azok a fizikai terhelések, az a kihívás, ami rájuk vár egy hadszintéren, az nem a nőknek való terhelés, én azt gondolom. De van lehetősége a katonanőknek és a magyar honvédségekben szolgálatot vállalni, elsősorban logisztikai támogató beosztásokban, esetleg adminisztratív munkakörökben. A katonai pályát választó újoncoknál nem ritka, hogy a családban már valaki szolgált a honvédségnél. Így volt ez a most felesküdött Pálmai Vanda esetében is, aki légvédelmi lövésznek készül. Apukám volt korábban katona, illetve nagymamám párja volt az, aki leginkább talán motivált is ebben. Végre ő szokott történeteket mesélni erről, hogy neki milyen volt a múltja. Nagyon sok izgalmas történetet mesélt, ami alapján úgy döntöttem, hogy utána nézek, megpróbálom, és igazából el is mentem az első toborzó irodába, ami legközelebb esett hozzám, akkor rögtön alá is írtam ott a papírokat. Hogy Magyarországot híven szolgálom! Hogy Magyarországot híven szolgálom! Az eskü szövegét előmondó Dávid Sándor hozzátartozói között is volt katona. Volt a családban konkrét személy, aki szolgál ugyanúgy a honvédségnél. Az értékrend, tehát mindemellett a családokon mellett az értékrendi egyezhetőségek is azok, amit így a honvédség iránt így felkeltötték az érdeklődésemet. Ugye most kezdőként, ugye tartalékosként kerülünk állományba. Ezt követően ugye szerződés kötéssel tudunk egy-egy alakulathoz bekerülni. Ha minden jól megy, akkor én a budapesti helyiség dandárnál fogok tudni helyet, illetve beosztást kapni, úgyhogy izgatottan várom a továbbiakat, hogy milyen irányba tudunk elindulni. Az újoncokra váró 180 órás képzés egy alapkiképzésből, egy adminisztrációs hétből, valamint egy lövész alapozó felkészítésből áll, amely során a katonák elsajátítják a fegyveres harchoz kapcsolódó katonai alapismereteket is.